Most következzen februári Készítsen ön is Total Cars pályázatunk győztes pályaműve. A történelem első akciófilmbe ágyazott autótesztje a Krízis. Ezek a kapitalisták nagyon nyomulnak előre technikának, úttól kell érnünk őket. Da! Ezt mindenit. Gyuri, azonnal küldje be szépen a főmérnök értesed. Здравствуйте. Szépen Robertás, gyere ide! Ki kell fejlesztened új autót. Да. De ne legyen feltűnő olyanok, amit munkás emberek is használnak. Legyen nagyon gyors, hihetetlen manőverekre legyen képes, és tudjon teleportálni is. Briku, Omega Sektor jelentkez. Briku, Omega Sektor jelentkez. Itt vagyok, te hülye! Vagy főnök? Ha jól hallottam, akkor mindjárt kifejlesztettek megint valami csodafegyvert. Ha jól értettem, valami járműről van szó. Azonnal hívom az elnököt. Mi? Azonnal takarítsák meg! Это авто. Bravo, bravo, műszerfal! Спасибо. Indikátor? Да. Ez mi? Телекоммуникациós adóvevő. Szuper turbo! Да. És ez mi? Ez ott lenni teleportáló. Rakéta? Нет, reket még nincs elesítve. Ha ki lenni visszatérne a központba, mindent elpusztítaná. Beépített atomfegyver. Gyors pörgési szuperrézemanyag. Mérnökek által kifejlesztett szuperdizájnos vonalak. Könnyű fennfelni. Extra rohadások. Abszolút munkásautó jelleg. Gyári helyzet. Gyári rohadás. Legfontosabb. 1, 2, 3, 4 kerék. Nézze meg engine. Bravo, fiam, szép munka volt. Ezért meg fogod kapni legnagyobb kitüntetést. Most vidd el autót a bevetési csoporthoz. Shit! Na? Micsoda? Ellopták szuperautót? Azonnal teleportálják vissza! Briku. Küldetés teljesítve. Teleportáld, de a bázisra. Megadom a koordinátákat.
Meg dolgozni se hagyják. Itt Juri, azon ne semmisítsd meg szuperautót. De. Szarama, Bígy! Központ! Központ! Leindult valami önmegsemmisítő. A teleportálást most kezdem meg. Hívják a tűzszerészeket. Mindjárt a bazison vagyok. Eltárs üle! Spasiba. Autót nem sikerült visszateleportálni. Nem? Niet, de sikerült beindítani a megsemmisítő. Én megsemmisítő? Autó ott van, kapitalisták bázisán, és ő megsemmisítő. Beindult? De. Hát ezt hatástalanítani nem tudják. De. Hát ez nagyszerű! Cuki papa! Mit akarnak a mi édes kis betegünktől? Hatástalanítani kéne. Elindult az önmegsemmisítő. Abban nagymester vagyok. Jó, rendben. Mit akarsz ott? Ki ne nyisd azt az ajtót? Nem nyitott ki, megértetted? Nem nyunkálsz, csak nézel, világos, csak nézel. Nem értem, miről beszélsz. Atyaisten. Vigyázz, öreg, robban! Tudulnál elrohadt Ez Roger. állati fingatós meló. Pedig szét tudnám szedni. Ebből piszok nagy durranás lesz, húzzunk el innét. Csak a hagyományos módszerrel jutunk valamire. Mi az, hogy a hagyományos módszer? Elvágom a kék drótot. Menjünk fel inkább és várjuk meg a tűzszerészeket. Tűzszerészek mindig késnek. Tudod, mit mondanak? Pontosan tudom, miért nem úsztunk el a halál f***ába. Először, de aztán azt, hogy miért nem vágtuk el a kék drótot. Hát én most elvágom. Vár, ne vágd még el. Mitől vagy olyan biztos, hogy a Hogy kék? miért? Csak megérzés. Megérzés. Mindegy, fő, hogy bíz bennem. Akkor én most elvágom a piros drótot. Hú. Mi van? Mi van? Egy perce még a kéket mondtad. Tényleg a kéket mondtam? Igen, a kéket mondtad. De a pirosra gondoltam. Biztos? Egészültél? Látod, ennyi az egész is most. Fogd a macskát! Miféle macskát? Ígyunk kapitalisták halálára! Ракета. Hazai jön.